Sziasztok, ez itt a Bögre csatorna, én Balázs vagyok, és folytatjuk a Crusader Kings 3 Let's Play sorozatot. Hát itt Európa felében. Azért szépen kinőtte magát ez a csóka, ahhoz képest, hogy viszonylag későn vettük át vele az irányítást, ahhoz képest jól megoldotta egyébként. 50 aranybevételen van, te jó ég. Jó, ezeket nagy részét elveszítjük majd, akkor megint visszakerülünk a, hát majdnem, hogy kezdő pozícióba, de azért ez tök jó. Hogy álltok ti? 80 ember, 169, 114, 660. Na ez mondjuk jó. Kár, hogy pont te vagy háborúban. Tudja, hogy felvetti mörköt, azért van 660 embered. Hát persze. Adok neked még pénzt. Ki ellen háborúzol egyébként? Tyrönni ellen. Igen, ezek amúgy ilyen visszatérő motivumok lesznek ezeken a környékeken. Osztok még ki egy kis pénzt mindenkinek. Építsetek belőle dolgokat, meg vegyetek fel belőle mörköket. És próbáljátok meg túlélni az ég szerelmére. Te is. Amúgy most megint elmentem buliba, nem tudom ténylegesen, hogy van olyan mechanika, hogy elveszíthetem azt a negatív traitet, hogy étvágytalan vagyok, hogyha elég buliba járok, de ártani nem árt. Plusz nem lehetek kövér, ha étvágytalan vagyok. Ó, közben a Bozon megtanult arabul, nem tudom ő miért kedvel engem ennyire. De ez az ember, ennek a legjobb haverja vagyok szerintem. Hát annyira felnéz rám, hogy ez hihetetlen. Miközben elvileg neki pont az ellenkező lenne a feladata. Na most mindenki kapott pénzt. Hú, amúgy tényleg mindenki kapott pénzt. Nem sok pénzem maradt. Nem, mint így jól eltapsoltam egy ezrest. Egy pillanat alatt legalább. De mindenki kapott pénzt, mindenki boldog, remélhetőleg. Mindenkivel hajlandó vagyok sakkozni, igazából ennyi az életem, hogy csak sakkozok, és így... elveszítettem, no. Mindenkinek, akinek megpróbálom azt mondani, hogy ó, ez jó volt, ügyes voltál, nyertél, mindenki megsértődik rajta, és azt hiszi, hogy gúnyolódok. Nem tudom, pedig compassionate vagyok meg minden, meg temperate, meg generous, nem tudom, miért feltételeznek rólam ilyeneket. Te cross, tudjátok milyen rossz érzés? 49.9 a bevétel, az még jó. És akkor most se küldtem pénzeket. Most így... Mindenki boldog? New acquisition, very good book artifact. Hát let's go! Prestige és monthly stewardship, ez mondjuk tényleg egy very good artifact. Ki szeretném rakni a helyére? Na jó, tudod, hogy te vagy az, akinek nemet mondok. Nem fogok veled sakkozni, fakofoly. Szóval, elvileg van még egy szabad hely könyvek számára. Nem. Vagy nincs? Itt van az Umayyad krónika, itt van az Umayyad propaganda krónika. Ez Diplomacy Lifestyle-t ad. Na ezt akkor, ha lecseréljük a Malikiaka Making Gold könyvre, akkor az nekem ideális, és ha majd esetleg diplomata lesz a karakterem, akkor... mehetünk a másikkal. Ez az első fiam? Megszületett az első fia az első fiamnak? Jaj, de jó! Nagyon jó. Amúgy te mi vagy? Te vagy egy... Várjál, Manyó. Manyó segített nekem kideríteni egy titkot. Szóval te vagy egy... intellektuális fickó. Hát ez fantasztikusan fölösleges, de köszi. Szeretnénk-e enni? Aha. Ki jó, hogy temperate vagyok, szóval annyira nem. De nagyon várom én is a kajálást. Azt még nem néztem meg mindig, hogy mivel tudjuk előre segíteni a... előrehaladást. A struggle előrehaladást. Tehát amiért 25 jár, az ugyanúgy a break... Ó, várjál, hostility-re kell mennünk. És a hostility hátrányban van, ezt nagyon meg kell tolni. Break a truth, reveal a secret. Usurp a new title, which is part of the De Jure of Hispania. Become rival or nemesis. Convert. Konvertálással én próbálok haladni. Evre kész is vagyok. De csak Iberian belül, vagy három órában leszek kész. Csak Iberian belül számít a konvertálás, nem? Megörököltem egy fűdet. Olyan helyeken halnak meg ezek az emberek, ahol nem kéne. Tehát, hogyha itt meghalna valaki,
mondjuk ebben a hercegségben, és felszabadulna egy terület, visszaesne rám, vagy visszajutna rám, akkor azt odaadnám az, a dúdnak, hogy növelje a hatalmát. De itt nem ez történik. Mondjuk lehet, hogy nem, tehát akkor valószínűleg rászállna vissza, nem pedig rám. Safe to say. Közben involved rulereket kéne piszkálnom ilyen titkokért. Monferai például őt. Ő oda tudnánk küldeni egy spion mestert. Hát, ha kiderül egy titkot. Meghalt valaki a tanácsomban. Várj, ki? Ő volt a okos ember? Ő volt a okos ember, és egy ilyen 13-as került a helyére. Nem már, van egy 25-ös, és ráadásul befolyásos vazallus. Úgyhogy én inkább ő benne bíznák. 2-1, elkészül a térítés, nagyon jó. És akkor mehetsz egy másik helyre. Ó, Monyóc meghalt, sajnálom. Convert Fate, és akkor itt kell haladni a konvertálással. 3 év. Figyelj, az nem olyan rossz. Az egyáltalán nem olyan rossz. Viszont dolgoznom kell, most aktívan dolgoznom kell a hostility-m. Truth breaking, revealing, usurping. Tudok-e usurpölni bármit? Illetve az nem teljesen tiszta, hogy ezek vajon csak a saját területünkre vonatkoznak, tehát az usurp az csak a saját területre. Involved ruler, tehát igen, igen. Involved ruler, minden involved ruler or county. Tehát a konvertálási csak akkor számít, hogyha a Ibérián belül történik, és ezért ez nem számított. Értelemszerűen egyébként, tehát még csak haragudni se tudok emiatt rá. Hogy szolgál a kedves egészségem? Fine, ennek örülök. Lehetne jobb is, de lehetne rosszabb is. Miért állott 4 seregem? Ja, még a előzőből. Sorikáim. Ott átsorognak, mert elfeledkeztek róluk. Ha megtudnék egy titkot valakiről, az sokat segítene. Tudok olyan hadat üzenni mondjuk Kasztíliának, amiből nem terület esik ki, hanem bármi más. Border Raid, az mit is? Az területet ad például. Struggle Clash, az is. De várj, a Border Raid területet ad? Ebben nem vagyok biztos. Gains gold for capturing the war target, which leads to lose development and control. Ja, végül is ez működhet. És akkor nem szerzek területet, csak pénzt például. Mondjuk bambuláért. Melyik a legdevelopmentebb terület? 10, 10, 11. 11 fog nyerni. Mert akkor megtámadom, és... azt beszéltük, hogy az a legerősebb, vagy a legkiépítettebb? Igen. Tehát megtámadom, béke lesz, és megint megtámadom. De mivel diplomata vagyok, ez nem vagyok diplomata, ezért ez nem jó. Ez nem jó terv. Ó, jaj. Akkor hogyan tudnánk segíteni ezt a dolgot? Mert mondom, ha most a conciliation jön be, hát az szívás. Az egy erős szívás. Reveal the secret-et, azt kéne, de honnan szerezek titkokat? Összöp a new title. Várj, meg tudok hívni embereket, például meghívom az öcsémet egy activity-re, mondjuk egy feast-re, és hát ha kiderül valami mocskos titka. Hihihihi. Szerezzek róla is titkot, bár szerintem a gyereknek nem lesz titka egyébként. Egy 6 évesnek milyen titkai lehetnek, hagyjuk már. Amivel most leginkább tudok, amire leginkább tudok támaszkodni, az az, hogy itt megpróbálok téríteni. Hát ez... Carling dinasztiában öt lehányták, nézd. Ezt mondjuk most pont megértem. Emlékeztem, amikor mondtam, hogy vesztettem egy csomó pénzt? Na hát... legjobb barátom terhes, de jó neki. Szóval, hogy az azóta visszajött. Elég jól sáfárkodnak a pénzzel a vazallusok. Erre nagyon büszke vagyok. Hát ebből nem jött le semmi. Eager Reveler lettem. Igazából ennyi.
Tartok udvart, hát ha valaki tud valami szaftos titkot. Compassion 5 vagyok. Örgel veszítsen egy kis, vagy kapjon egy kis kontrollt, persze. Azt mondta, a Utman szeretné, hogy cseréljük le a főnököt az a birodalmában, vagy a városában. Figyelj, kapsz pénzt, csak hagyjál békén. És itt van Tamam Sheikh, aki pedig megnézi, hogy annyit fizetnek a nemesek, amennyit kell. Térképet, gyakorlatilag egy térképet rajzol. Jó. Tudjátok, mit csináltam nagyon rég? Bármi cuccot, amilyen készíthető itt, vagy megkérhető a artefaktra. Ami artefaktot szerezzünk már. Mim nincsen. Koronám még nincsen például. Jobb lett volna, hogyha jön egy ilyen inspirált karakter, de jó lesz így is. Végül is. Tesómnak tuti vannak titkai. Olyan típusú embernek tűnik, akinek vannak titkai, de most komolyan a tesómról árulják el titkokat? Tehát az olyan izé, kiteregetem a családi szennyest. Az nem kedves dolog. Neked megint nincsen katonád, de van rengeteg pénzed. Hallottam már arról, hogy így felbérelni embereket, akik meghalnak, érted, meg hasonlók. Hidd el, nagyon hasznos tud lenni. Jó, ez itt a cím egyébként. Ugye ez a barcelonai cím még nincsen létrehozva. Ezért nem is sodródik az Al-Andalus felé, meg nem is nagyon tudjuk ezt. Convince de jure territory. Ja nem, ez más. Ami nekem kéne... Növekedett a development minden countyban. Az jó, mondjuk. Szóval, ami nekem kéne, az inkább ez a integrate title. Target title will become the part of your primary title. Ez. Ez mennyi idő? Vagy így... Azt mondta, hogy no. Sajnálom, azt mondta, it's not the day you're drifting towards Malikat of Andalus. Oh, fuck. Mert hogy nem zajlik éppen a sodródás. Mert nincs létrehozva. De létre van hozva. Ez a sodródás sosem értettem, hogy mitől függ. Hogy valami sodródik, vagy nem. Lehet azért, mert az Akvitániai királyi cím is létre van hozva. És ezért nem sodródik. Mert a Valenciai nincs létrehozva, és a sodródik. Jó, lehet, hogy most megértettem végül is. Ez mikor fog elpusztulni már ez a könyv? Mert 15 éve ígérgeti nekem, hogy elpusztul, azt mindig megvan. Meghalt a tanácsomban a kancellárom. Amúgy így, hogy nem háborúzunk ilyen túl sokat, tök sokáig bírják az embereim. Ez 8-as, esetleg marssal, a marsabból még rosszabb lennél. Ja, van most két emberem, aki... Maha a szeretőm lesz. Nem biztos, hogy kire. Alda a barátom lesz. Jó, legyen. Legyen Alda a barátom. Szóval így, hogy így nem tudok senkit kinevezni a befolyásos vazalósaim közül marsalnak, mert egyik se túl jó. Plusz valamiért Vali a számát nem tudom kidobni a tanácsomból. Te a barátom vagy. Miért nem tudok kidobni a tanácsomból? Van neked ilyen, hogy szerződés? Szerződés, van-e olyanod? Mutasd meg. Tényleg nem tudom kirakni. Jó, ezt majd ti megírjátok, mert én ezt most nem fogom tudni kideríteni, ez egészen biztos. Vége a feladatnak, méghozzá a kultúra promóció. Békés szeretne venni tőlem. Várjál. Viszkaja, ok. Lovers, ki a lover? Ő a lover, meg ő a lover. Ezek közül egyik sem király. És azt hiszem, azt szerepültetett meg, hogy nem számít, hogyha nem independent rulerről derítek ki titkot. Mert az nem számít rulernek? No. Reveal the secret of an involved ruler, de igazából ennyi. Rule the character holds at least one title, de akkor ez számítania kéne. Tehát ez megfelel egy rulernek, tessék. Expose secret. Van szeretője.
Mondd, hogy ez számított. Nem. Shakyak Frontline. Nem, ez nem számított. Ez nincsen világosan és egyértelműen és érthetően megfogalmazva. Bele akarok-e pofázni a korona készítésbe? Hát hogy ne akarnék? Oh, fuck! Oh, no! Semmiből meghaltam. Basszus! Ez kellemetlen. Na jó, akkor most vissza kell szereznünk álszárkot, ami Valencia. Többi az maradhat. Annál, akinél van. Szerencsére ugye rengeteg területen, földön mindenem maradt. Neki meg nem, úgyhogy azon jövök a tesóért. Illetve... Hát amúgy Zenzir is hozzám kéne tartozni. Zenzir kéne, hogy hozzám tartozzon, nem inkább. Mi lenne, hogyha Navarrának odaadnám Barcelonát? Tehát azt mondom, hogy Grant... Tudok grantelni titlet? Vagy csak elengedjük Barcelonát. Most már ilyen alapon lehet önálló is Barcelona, és akkor Navarra elfoglalja. Zenzirt fogom visszafoglalni, mert Zenzir kéne, hogy hozzám tartozzon. Tehát Al-Andalus és Zenzir. Ezt építjük a kezetektől fogva. Oké. Okay. Akkor csináljuk így. Barcelonát odadom valakinek. Van esetleg egy rokon, akinek nincsen földje. Dynasty... Ummajad. Nincs. Wow. Az izgalmas. Vagy csak szarul működik a kereső. Akkor várjál. Az egyik itt lévőnek adom oda. Neked két földed van, akkor neked adom oda. Tehát odaadom neked a... Taifau Barcelona. És téged egyúttal szabadon is bocsánat, nem tudlak. De jure vazallus. Fuck my life. Mi az, hogy de jure vazallus, és nem tudom ezért szabadon engedni. Jézusom, ez bullshit. Na mindegy, akkor viszont a Navarraival szövetséget kötök. Jó. A másik tesóm... Vesztettem most a régi területet? Van még való egy tesóm? Te. Ja, te kaptad meg Zenzirt, igen? Te kaptad meg... Oh, Leon, tényleg azt el is felejtettem. Apánk nem igazán szeretett téged. Csóresz. Jó, persze, Leon is lehet a szövetségesem. Csak hogy nehogy egymás területe jelen menjünk. Nem akar. Nagyon jó. Akkor le vagy szarva. És Zenzirt viszont így elfoglaljuk. Your claims. Zenzir. Ennyi. Igazából. És még mielőtt bárkinek eszébe jut bármi, azelőtt odalépünk és elfoglaljuk. Ó, oh, viszont ezt megszerezte a Leonian srác. Jó, akkor viszont ezt vissza fogom kérni majd. Azt miért kapta meg egyébként? Na mindegy. Fura. Kancellárom az teleszel, a stewardom az teleszel, a marshalom az, a spymasterom az teleszel, és a marshalom meg teleszel. És akkor mindenki így kinda sorta chill. Túl vagyok a domain limiten, de hogy így jelentősen sajnos. A feleségem hát, ha majd ebben tud segíteni. Most az biztos, hogy... Learning és development growth az, amivel én szeretnék menni. Mit csinálnak a embereim? Domestic affair fölösleges most, inkább foreign affair. Jó a collect taxes, jó a converting fate. Bár hol konvertálsz te? Tényleg hol konvertálsz? Ez nem derül ki? Ezt valahogy ki lehet deríteni? Ja, igen, ott írja. Sheikdom of Hissen Kasras. Idegen földön akarsz téríteni? Fura fickó vagy te. Mondjuk 20 hónapon lett volna hátra, de szerintem abba hagyta volna, amint ampózolok. Aztán persze lehet, hogy nem. És akkor a kontroll növelés, az nem annyira hát mondta Guba, igen, mert az mindig az enyém. Egyébként. Apánk váratlan halála nehéz helyzetbe hozott egyébként.
Na jó, nézzük, és akkor vannak lázadók is, de ezek úgyis majd megoldják. Mit szeretnél készíteni? Ja, amit eddig, a koronát. Ó, apám koronása se készültött el. Hát ez több, mint szomorú. Armorból marad, szinte mindenből marad az, ami volt. És akkor az udvarban is. Annyi, hogy én learninges vagyok, szóval ebből nem profitálok. Akkor már inkább legyen ez, mert ez Dynasty Opinion-t ad. És abból sem, tehát egyikből sem profitálok. Megvan a szövetség a tesómmal. A másik tesónak meg lerújjuk az arcát. Meg utána a másik tesónak is lerújjuk majd az arcát. De az még odébb van. Elkészült a korona. Jó kaki korona lett. Váj. Ez mindig azt hiszi magáról, hogy ilyen... Ja várj, erre mondják, hogy nagyszerű ember? Nem. Nem rá mondják. Ted Baldra mondják, aki egyébként nem nagyszerű fizikus. Ez az ember, ez az. Vagy physician. De ő a physician-em, szóval... Nem tudom, mit mondjak erre. Ami biztos, hogy sok a földem, a feleségem... Tud segít... Hát nem tud, abba pont nem tud segíteni. Aj, de kár. 9/6. Na, azt nem fogjuk helyrehozni úgy. De úgyis el akarom engedni... Majd... Akvitániát. Várj, ha elpusztítom az Akvitániai király címet, akkor Barcelonát szabadon engedhetem, nem? Szerintem ezzel fogok majd foglalkozni, amint itt végeztünk. 4 hónap. Hazamentek a lázadók. Már mint kicsit így jobban elkushadnak. De ez most egyenlőre jónak néz ki. Hostility még mindig hátrányban van, de szerintem kezdjük behozni. Főleg, ha majd elkészülnek aktuálisan a térítések is. Ott az ellenséges sereg. Tesa serege. Oda küldök pár srácot, hogy nézzen rá a körmére. Miben sántikázik. És ezeket pedig végül is irányíthatja ő. Van egy ostromtábornokom? Ilyen ostrom szakértő? Apámnak volt. Nekem nincs. Remek. Nem baj, így is haladunk. Még így is nagyon jó lesz. Ó, kapjuk már el. Ő vezeti egyébként? Igen, a tesó vezeti a csatát. Akkor mindenképpen érdemes lenne azt elkapni. És remélhetőleg jó hamar elkapni a srácot is, és véget vetni ezzel a háborúnak. Na, hát adj ide az ajándékot, ne vedd el tőlem. 225 forint. Erre nincs szükségem, kösz. Ja, és akkor nekem van 3 lányom és 1 fiam. Ami elég jó. Ó, meg is van, nagyon jó. Hát akkor Enforce Demands, és akkor visszaszereztem a jogos földemet. Meg mondjuk a Leoni, tehát Leontól is van 1 földem. Azt is szeretném még elkérni, de tényleg már többet nem fogok tesókkal háborúzni, nem is kell mind. Egyedül ez az egy terület kell. Tehát ennyi. Jó. Ha ez megvan, akkor utána... utána beszélgethetünk. 5000 emberrel álltam fel. Neki invalidálódott a háborúja. Itt van egyébként a széke is, tehát hogyha ezt most elfoglalom... Castilla benne van ebben a háborúban. Wow. Szóval ha ezt most elfoglalom, akkor jó esély van rá, hogy az egész háborúnak gyorsan vége legyen. És szeretnék túl lenni ezen az átmeneti időszakon egyébként minél hamarabb. Aztán utána majd, hogyha... Majd lehet, hogy átpusztítom az Akvitániai király címet, és akkor Barcelonát és Akvitániát is elengedem. Most Navarrának amúgy nincs túl sok földje. Tehát 20%-nál több. Ahol lehet, hogy neki 20%-nál több földje van. Oh, ne! Ja, Istenem, sosa lesz meg ez a cucc! Hogy nézzünk, Miki? Hostility Viending, Arandalus Dominance... Oké, szóval valakinek több mint 20% földje van, és én őrá gyanakodnék. Navarrára. Gyanús nekem. Igen, ennek még ketté kéne menni ennek a birodalom, ennek a királyság. Ez 2 királyság egyébként. Jó, mondjuk elég szarul elosztva. De hogy papíron ez 2 királyság.
Az Orionnak szeretője van. Ó, oh, ráadásul egy másik dude. Kinky. De sajnos egyikük sem uralkodó, úgyhogy nem igazán releváns nekem ez az információ. Tehát intézik csak, amit akarnak. Nem tudok ezen elindulni. Ezen a nyomon. 43% egyébként, így hogy megnyertem az ostromot. Az még kevés. Na de majd most. Annyira nem menekül. De megnyerem simán a csatát. Remek. Aki irányítja ezt a sereget, az a tesóm. Malik. És most már azért a Liberty Faction elkezdett apiti lenni. Nem is néztem, milyen ember vagyok. Jó, megvan a háború. Nagyszerű. És akkor ezzel most végeztem is. A következő napirendi pont, hogy koronát felrakjuk a fejemre. Ezzel ki vagyok segítve. És hogy leverjük a lázadók lázadási kedvét. 10/6 a doményeim száma, az sok. Az nagyon-nagyon-nagyon sok. Izbiliát teljesen nekem kéne irányítanom, és Kurtobát is, az 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tehát már azzal is kettővel túl vagyok rajta. Hol van még kettő? Ez a 9. És valahol még van egy, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja nem, akkor elszámoltam. Ez is az hozzám tartozik. Ha kell, akkor innen kiosztok kettőt, ezt kiosztom valakinek, mert úgyis is oda kell adni. Annak adom, aki itt ezek közül legerősebb. Az meg te vagy. Tehát akkor odaadom neked ezt. És te leszel majd itt, sőt, már most megkapod a poetyi címet. Te leszel a poetyi gróf, vagy akárhogy is hívjuk ezt. Emirát. Emirát. Te. Emirátus. Ezt nem tudom kiadni, vagy nem tartozik sehova. Jó. Elvileg neked ilyen kell, hogy legyen egy decens hatalmad. Remek. És akkor most 9/6-on vagyok, ami még mindig nagyon sok. Most jön az a pillanat, hogy viszont ez a feleség azért vettem el, hogy szülje nekem nagyszerű gyerekeket. És szült is egy nagyszerű gyereket. Meg 3 lányt. Úgyhogy most jött egy olyan feleség, aki nem tud szülni, de tud segíteni az összes többi részében, tehát pontosabban a stewardshipben. Az 56 éves nő például egyszerűen fantasztikus lesz erre a feladatra. És ő lesz a, most ki fogom nevezni őt elsődleges feleségem még, amit megérkezik. Ezzel 9/7-re mentem fel, még ha rá irányítom, akkor 9/9 és megvan oldva a probléma. Nem tudom, ez mennyire fogja megnyugtatni itt a vazalusokat. Egyelőre nem nagyon. És még mindig nem néztem meg, hogy milyen ember vagyok. Megjegyzem. Úgyhogy nézzük meg azt. Temperate, Just és Greedy. A Greedy nem az igazi. De a Temperate és a Just azok tök jó képességek. Vagy perkek. Intellektuális. Blade Masternek tanulok. Said, Hale és Valued Diplomats. Átraktam a kancellárt, hogy javítsa a véleményt a vazalusokkal. Várjatok, itt vannak, akik csak simán vazalusok. Az nem jó. Ezt is le kell cserélni. Hát te nagyon buta vagy. Na hát már is 3 év helyett 12 hónap. Ez már döfi, ahogy mondani szokás. És egy van még, aki elégedetlen. Őt marsalnak tudnám behozni, csak sajnos a marsalom meg a helyén van. Sehogy se jó. Akkor ő marad elégedetlen. Annyit tudok így bedobni, felajánlani, hogy elkezdünk vele barátkozni. Hogy álltok most? Na hát már is kicsit elkezdenek megnyugodni a srácok. Hát határon vannak, de szerintem ezt most már kontrollat fogom tudni tartani. Hát a következő az, hogy valahogy Navarrát sajnos ketté kell kapni. Tudom, azt ígértem, hogy nem háborúzunk meg minden, és amúgy szövetségesek is vagyunk. De itt valamit intézni kell, mert ez így nem élet. Dissolution War, és elég jól áll a Dissolution War. Nekem az működne.
Figyelj, küldj egy kis pénzre, nem mondd el senkinek. És akkor ennyi volt ez a mai epizód. Köszönöm szépen a figyelmet, innen fedjük a következő részben. Sziasztok!